Szedj egy természetes hüllőt, tegyél hozzá egy kis halat, saskarmokat, 2 óriási szárnyat, és már kész is a te saját készítésű sárkányod. Mert hogy sárkányok 1000-féle alakban léteznek. A kelet-ázsiai mesékben, ugyanúgy, mint a nyugat-európaiban, egy ilyen herkentyű. Tulajdonképpen, ahogy nagyon jó ki is fejezett, tengeri herkentyűre emlékeztető óriás lény, a tüzet okádik, a kicsi szárnyai vannak, amivel mégis tud repülni. Ennél több közös nincs is az európai és a távol-keleti sárkányban. Van azonban egy nagy különbség. Míg az előbbi többnyire gonosz, hisz magának az ördögnek a megtestesülése, addig az utóbbi a legfőbb szerencse jelképe. Zodiákus felosztásban a keleti éveket évenként sorolják be, és ott a sárkánynak azt mondják, hogy mindenhez van tehetsége. Ez a kínai horoszkópokban szerepel így, ugyanis Kínának a császári hatalomnak a szimbóluma volt a sárkány. Kínában, Japánban, Koreában a sárkány az égura, a császár pedig a földi helytartója. Sejem ruhákon ilyen külön táblácskák voltak kihímezve, és azokon mind gyönyörű parádés sárkányok láthatók. Tehát ilyen módon fonódik a szerencséhez is, mert hát ugye aki a császári hatalmat eléri, az tulajdonképpen uralja az égi segítséggel a földi hatalmat is. Kínában voltak olyan sárkányábrázolások, amelyek csak a császárt illették meg. Ez a 4 karmú sárkány egy főrangú hivatalnok ruháján volt. Ez pedig egy váza motívuma, hogy senki ne maradjon áldás nélkül. Az új év idején például akkor ilyen sárkánytáncot adnak elő, illetve a tavasz kezdetekor például Kínában sárkányhajókkal, tehát sárkány alakú a fej része mindenképpen a hajónak, és akkor nem tudom hányan neveznek benne, és akkor egy ilyen nagy verseny van. Amúgy a szerencsének a Kínában a jele az a denevér érdekes módon. A kínai jó és az európai rossz sárkány között helyezkedik el Jankovics Marcell szerint a közép-ázsiai természetű magyar mesékbeli szörny. A mi sárkányunk egy robosztus, férfias személyiség, aki valójában a főszereplő vetélytársa. Hogy ennek mi lehet az eredete? Azt is tudni érdemes, hogy a sárkányoknak van egy úgynevezett sárkányok anyja nevű szereplő, aki valóban szintén sárkány, de hogyha az ember alaposan végig gondolja, és a görög mitológiát is beemeli ebbe a képbe, akkor az derül ki, hogy egy közös anyától származnak a jó és rossz szereplők, és a jó szereplők azok a jóságuknak megfelelően szépek és emberszerűek, ugye, mert a szépség az ember szemében mindig emberszerűt jelent, ami idegen az embertől, azt taszítja. És hát emiatt ugye a sárkányokat is ezért ábrázolják eredetileg is, inkább ördögszerűnek. Valójában tehát az összes sárkány egy családba tartozik. És hogyha még tovább szűkítem a kört, akkor egy emberhez, akár én hozzám tartoznak az én különböző kivetüléseim, az én rossz tulajdonságom, az én jó tulajdonságom, a bennem zajló küzdelmek vannak kivetítve. Vagyis a bennünk lévő rosszat, ha úgy tetszik, ördögit megszüntetni nem tudjuk, de érdemes kordában tartani, hogy a jó sárkány szerencsésen vezérelje életünket. A sárkány asztrológiai jelentéstartalma ugyanezt támasztja alá. Az asztrológiában a Szaturnusz úgy hívja az asztrológus maga, hogy a küszöb őre. Vagyis egy olyan személyiség, vagy egy olyan hatalom, vagy egy olyan fogalom, vagy egy elv, amelyik megakadályozza, hogy illetéktelen behatoljon valahová. Vagyis, ahogy azt már említettük, ha a saját jó tulajdonságainkkal győzzük le rossz énünket, akkor meseszerűen szerencsés fordulatot vehet az életünk.